Láttunk már jó pár történelmi filmet, amiben néhány náci tisztnek igencsak rusnya sepphelye van az arcán, de ha valaki eléggé nagy történelem kedvelő, akkor találhat korabeli felvételeket, fényképeket olyan német katonákról, akiknek az arcán hasonló vágások, hegek találhatók. El kell árulnom egy titkot, a legmegbízhatóbbnak tartott náci tiszteknél gyakori volt, hogy így jelölték meg az arcukat. Na de a kérdés csak az, hogy miért? Ez valamiféle beavatási szertartás része volt? Netán egyszerű divathóbort volt, amibe fejvesztve mentek bele a reményekkel teli fiatal felnőtt férfiak? Ebből a videóból most kiderül. Tartsatok velem! A sepphely viselése a történelem során számos okból volt lehetséges, és mindig valamiféle mögöttes tartalommal, jelentéssel tarkították. A németeknél ez a szokás 1825-től erősödött fel. Schmisszének nevezték, ami párbaj sepphelyet jelent, és főleg az osztrák és a német arisztokraták vagy arisztokrata életmódot folytató gazdag nagypolgárok esetében volt divatos a 20. század elejétől, amikor is az adott fiatalember akadémiai, tehát katonai altiszti vagy tiszti képzésben vesz részt. Ez nem a felsőoktatási intézmény gyakorlata volt elsősorban, hanem az ott tanuló tisztjelöltek bizonyos sportgyakorlatokat hajtottak végre a szellemi és testi erejük fejlesztése érdekében. Az akadémiai párbajozás gyakori foglalatosság volt, ami nem tekinthető tényleges vérre menő párbajnak, de még sportnak sem. A két fél ugyanis védőfelszerelés nélkül hétköznapi viseletben áll ki egymással kardpárbajban, hogy életszerű helyzetet imitálva gyakorolják a kardvívást. Az 1900-as évekre ennél a szokásnál már bevezették, hogy a küzdőfelek domináns kezét, nyakát és orrát egy könnyű páncélzat fedje el. A német és osztrák akadémiákon ugyanakkor orrvédőt és szemvédőt nem igazán hordtak. A két félnek direkt erre a párbajra kifejlesztett kardot kellett használnia, amivel nem okozhattak egymásnak halálos csapást, de amennyiben valamelyik fél durván megsérülne, a saját térfelén egy orvos azonnal el tudta látni. A cél az volt, hogy a másikat minél többször meg tudják fejen és arcon sebesíteni. Az nyert, aki a legkevesebb sérüléssel megúszta a dolgot. Ha valakinek az arcát találat érte, azt a sepphelyet nevezték Schmisszének, és valamennyi kadét azt a becsület jelképeként értelmezte. Ezt a szokást a 20. századra rengeteg német és osztrák egyetem általánossá tette, majd Európa elit egyetemei is átvették, köztük az Oxfordi Egyetem. A német császárságban még több jelentése is volt ennek a sepphelynek. Az arisztokraták körében, aki ezzel rendelkezett, azt nem csak bátor embernek tartották, de talpig becsületesnek, jó férjjelöltnek tekintették. A kardvívásban szerzett sepphelyek ugyanakkor nem azt a célt szolgálták, hogy eltorzítsák valakinek az arcát, mégis Otto von Bismarck német kancellár azt állította, hogy az az igazán bátor német ember, aki minél több sepphelyt visel az arcán. Ezek a kardvívó sérülések jellemzően nem voltak komoly sebek, nem voltak olyan mélyek. A víváskor az esetek többségében a felek a jobb kezükben viselték azt a speciális kardot, ami csak borotvavágáshoz hasonló enyhe, de éles sebeket tudott ejteni az ember bal orcáján. A víváshoz kétféle kardot lehetett használni. Az egyik a Korbschläger, ami egy kosártípusú fegyver volt, míg a Glockenschläger egy harangformájú védelmet nyújtott a használójának. Mindkét kard bármennyire is arra volt tervezve, hogy ne legyen életveszélyes, mégis ha nagyon lágy részt ért el a testen víváskor, az akár még halálos is lehetett. Ilyen volt például, ha valakinek kicsivel nagyobb erővel sikerült a nyakára csapni, vagy elég volt csak olyan sebet ejteni, ami jelentős vérveszteséggel járt. 1877-ben számoltak be egy olyan esetről, amikor egy kardvívó hallgató úgy halt meg, hogy a 13. párbaja során halálos sebet kapott. 137 vágás volt az arcán és a nyakán. Az első világháborúig valamennyi férfinak engedélyezték a német császárságban, de még az osztrák-magyar monarchiában is, hogy a becsületjelét akadémiai párbajban megkaphassák. A náci Németország létrejöttét követően az összes német egyetemen kötelező és megkerülhetetlen szokássá tették a sepphelyszerző vívást. Ennek az volt az oka, hogy az akadémiákon közösségösszetartó ereje volt a vívásnak, különösen a testvériségek körében, amit a nácik, a Weimari köztársaság és az azelőtti német császárság bukott vívmányának tartott.
Ezért az 1930-as évek végéig ezeket a testvériségeket és közösségeket feloszlatták, helyükre a Nemzeti Szocialista Német Munkáspárt felé elkötelezett oktatókkal és közösségszervezőkkel töltették meg a felsőoktatást, és ezt a szokást is ők vették át. A náci felsőoktatási rendszerben az volt az ideális, ha a menzúr során az egyetemi hallgató a beérkező karcsapást ellenkezés nélkül fogadja, amennyiben nem tud már védekezni. Ugyanakkor be is kellett bizonyítania, hogy kardforgatásban kiváló. Azok a fiatalok, akik nem merték vagy nem tudták már megsebeztetni magukat egy kardvívással, azok otthon direkt megvágták magukat a borotva pengéjükkel, majd a gyógyuló, varasodó sebet újra felvágták, hogy mélyebb és hosszabb legyen az arcukon, no és persze a legfontosabb, maradandó legyen. Voltak, akik külön fizettek azért orvosoknak, hogy titokban sebhelyet vágjanak az arcára. Számos ismert náci viselt menzúr során szerzett sebhelyet. Ernst Kaltenbrunner, osztrák SS-tiszt, a holokauszt előkészítésében főszerepet játszó kulcsember. Ernst Röhm, a Nemzeti Szocialista Német Munkáspárt tagja, Adolf Hitler szövetségese és közeli barátja. Karl Eberhard Schöngart, német SS-tiszt, aki 1942-ben Lengyelországban maga adott utasítást arra, hogy tömegével mészároljanak le lengyel és zsidó lakosokat, a lengyel holokauszt legfőbb kiszolgálója volt. Otto Skorzeny, Hitler legmegbízhatóbb kommandósa, aki nem csak mentőakciót szervezett Mussolini megmentésére, de ő hajtotta végre a Mickey Mouse hadműveletet, ami során elrabolták a magyar kormányzó fiát, ifjabb Horthy Miklóst. Rudolf Diels, a Gestapo vezetője 1933 és 1934 között. Heinz Reinefahrt, német SS parancsnok, a II. Világháború után Nyugat-Németország kormánytisztviselője. A II. Világháború alatt a feloszlatott német és osztrák kardvívó testvériségek illegálisan működtek tovább, és jellemzően harcklubokat, küzdőklubokat tartottak fenn, a sebhelyszerzés szokását továbbra is fenntartották. Népszerűségük 1945 után rohamosan csökkent. A mai napig az egész világon 300 helyen van lehetőség arra, hogy valaki ilyen sebhelyet szerezzen. A többségük Németországban található, de még ma is élő szokás ez, Lengyelországban is.